Üdvözlöm, Csépalva István vagyok, ebben a videóban azt fogom megmutatni, hogy hogyan tudunk kategória alapú rajzszámokat készíteni. Ez az Xperiket által fejlesztett bővítmény, amivel a kategória alapú rajzszámozás megoldható. Két lehetőségünk van, hogy alkatrész szinten, az lehet egy assembly vagy egy szerelés, vagy egy alkatrész, ahol rajzszámokat tudunk generálni. A kategóriák azok ebben az esetben, ezek beállíthatók, hogy milyen kategóriák legyenek. Lehet egy gyártott cikk, ami MS és egy futósorszámot tartalmaz, lehet kereskedelmi cikk, ami C-s, és lehetnek alkategóriák, ez attól függ. Ezek a kategóriák, ezeket is lehet beállítani, meg továbbiakat fölvenni, hogy a cégünk milyen kategóriákkal dolgozik, tehát ezek C-s kategóriák. Lehet egyedi cikkszámot kérni, ami egy futósorszámot tartalmaz, és van egy manuális cikkszám megadás, ami tetszőleges cikkszámokat adhatunk meg egy alkatrésznek. Hogyha gyártott cikket választunk, beírjuk a megnevezést, amit itt beírunk megnevezést, az visszaíródik ennek a fájlnak a custom property-ébe. Ez az angol megnevezés, ez az angol megnevezés, van egy megnevezés, és van egy rajzszám lekérése gomb, ezzel a cikkszámmal, az MS-sel lekérjük a következő kategóriát. És ez itt M101 499. Van egy lehetőség, hogy bezáráskor átnevezzük a fájlt, ami most ez a rajzszám, a fájlnak a neve, ez a 843135. Ezt most nem fogom megmutatni, majd a következő lépésben megmutatom, hogy ez hogy fog. Jó, a rajzszámokat visszaadhatjuk, ez azt jelenti, hogy megszűnik ebben a dokumentumban a rajzszám, és felszabadul ez a rajzszám az adatbázisban, ami azt jelenti, hogy ezt a rajzszámot egy másik alkatrészhez át tudjuk tenni. Ha ezt így elfogadjuk okéval, nézzük meg itt a tulajdonságot, a Configuration Specific-nél itt van a number, és itt visszaírtuk azokat a propertiket, amiket kitöltöttünk az aktuális mezőben. Ezt egyesével megcsinálhatjuk minden egyes alkatrészen, azonban az advanced vagy csoportos rajzszámozás lehetővé teszi, hogy az alkatrészeket, amik itt találhatók, ezeket mind itt megadjuk az összes paramétert. Utólag, hát most mindent MS-nek fogok megadni, kivéve mondjuk ezt, ez pedig nem is ez gyártott cikk, és akkor keresünk egy előnynézeti kép alapján itt mondjuk ezt, nem gyártott cikk, hanem ez egy kereskedelmi cikk, és itt ez általános gépelem, és hát itt ki tudjuk tölteni az adatokat, hogyha akarjuk, nem kell feltétlen megnyitni az alkatrészt ahhoz, hogy a megnevezést, meg az alkatrész, ez inkább lemez lesz, egy lemez, ez plate. Hát ezeket ki lehet tölteni azért, hogy a rajzszámozáshoz tartozó beszerzési értékek meglegyenek, hogyha ezt az alkatrész létrehozásánál nem tettük meg, akkor ezt itt kell megtenni, és akkor lekérjük a rajzszámokat, ez a rajzszámozás indítása, és lehet látni, hogy szépen kiosztja az új rajzszámokat. Ott, ahol kereskedelmi cikk van, ott általános gépelemnek megfelelő cég is a rajz beállítás szerint ezt létre is hozta.
és van egy gomb a kilépéskor a fájlok átnevezése a rajzszámnak megfelelően. Ezeket most kilépünk, és átnevezzük a fájlokat. A fájlok átnevezése az nem csak a SolidWorks part meg Assembly-re vonatkozik, hanem a hozzátartozó műhelyrajzok átnevezése is megtörténik ebben az esetben. Így az új rajzszámra a lévő alkatrészeknek a műhelyrajz megfelelő is ugyanazt a rajzszámot kapják, mint az alkatrész. Közben itt lehet látni, hogy a fájlok átnevezése valóban meg is történt, és a többi meg folyamatban van. Átnevezés után a dokumentumokat elmentjük, és most az új műhelyrajzok is elkészülnek. Átnevezzük a régi műhelyrajzokat az új fájlnévre. Ez a bővítmény akár SolidWorks PDR-ben is, de fájlrendszerben is ugyanígy működik, a műhelyrajzokat mindig megtalálja, és át tudja nevezni. Itt a művelet az befejeződött, és át vannak nevezve a fájlok. Köszönöm a figyelmet!